A minap egy archív videó került a kezembe, melynek címe Ne féljetek. Ne féljetek, magyarországi magyarok. Nézzük meg. December 7-e van. Két nappal vagyunk a Nemzeti Szégyen napja után, amikor is két nappal ezelőtt, tegnap előtt az országban számos helyen emlékeztek meg arról a napról, amelyen a nemzetáruló politikusaink nagyon aktív és kemény közreműködésével és ráhatásával valójában cserben hagytuk a nemzetnek azon részeit, akik akár akarva, de nagyobb részük, mint tudjuk, akaratlanul kerültek a határon túlra. Így ez alkalommal, tehát tegnap előtt a TF műhely, a TF hallgatóiból alakult műhely is egy nagyon szép kis műsort állított össze, és ebből a műsorból én egy kislányt kértem meg, hogy azt a verset, amelyet ott elmondott, ossza meg velünk. Ő felvidéki, a Kassa melletti Szepsiből való, harmadéves TF hallgató, Takács Gabriella, egy 2004. december 8-án született verset oszt meg velünk. Kérem, fogadják őt szeretettel. Ne féljetek, nem megyünk haza. Minket már régen nem hív a haza, mely álmainknak bölcsője, sírja volt. Ma rákos fekély, rothadó kék sárga folt. Ne féljetek, nem megyünk haza. Ne féljetek, nem megyünk haza. Ott a házaknak már nincsen ablaka, mely múltba néz, s jövőbe lát. Nincs ki megfújná a trombitát. Ne féljetek. Nem megyünk haza. Ne féljetek. Nem megyünk haza. Az már régen a másság temploma. S te is csak szolga, rab vagy ott. Bár zsebedben útlevél ragyog. Ne féljetek. Nem megyünk haza. Ne féljetek, nem megyünk haza, irítség népe, te cédra, te buta. A mi kincsünk nem lopott kacat, lelkünkben hordjuk hit és akarat. Ne féljetek, nem megyünk haza. Ne féljetek, nem megyünk haza, hazugság népe, te gyáva, te ostoba. Ahol mi élünk, az mind magyar sziget. Korom sötétben virrasztó tüzek. Ne féljetek. Nem megyünk haza. Ne féljetek. Nem megyünk haza. Vagyunk és maradunk, mint kivert kutya. Sorsunk már rég nem sorsotok. Árulók, ratrok, új gazdagok, ne féljetek. Nem megyünk haza. Ne féljetek. Nem megyünk haza, hol testvér testvérnek farkasa, ki hajnalig háromszor megtagad. Légy átkozott, légy gazdagabb. Ne féljetek, többé nem megyünk haza.